Stábunkkal Tamásiban jártunk, és Kólya Józsefet kérdeztük az elmúlt fél évről, illetve arról, hogy szerinte mi várható az év hátralévő részében az építőiparban. Jól érzékelhető talán minden kedves tévénéző által is, hogy a 2024-es büdzsé az nem a fejlődésről, nem a fejlesztésről, és főképpen nem azon financiális forrásokról szól, amelyek ezeket a folyamatokat támogatnák. Azt kell mondanom, hogy mi építőiparban és az építőipar operatív kivitelező részének aktív tagjai, ezt elég keményen érzékeljük is. A jelenlegi piaci helyzetben vállalkozóként elengedhetetlen a tudatos előretekintés és a gyors alkalmazkodás a lehetőségekhez. Jól tudjuk különböző forrásokból és különböző okokból a mai magyar büdzsé környezet az nem támogató, okvetlen és nem az előző évekhez megszokott mértékű támogatási rendszerrel tudunk ma dolgozni, vagy támogatási körülmények között tudunk ma dolgozni. Gondolatom szerint ez a 2024-es év már gazdálkodási szempontból így fog kifutni, és a 2025-es évben kezdődnek el azok a előkészítő jellegű tevékenységek, amelyek talán föl tudják pörgetni az építőipart is. Én ennél egy kicsit talán, ha szabad azt mondanom, optimistább vagyok. Én abban bízom, hogy mivel mi építőiparon belül a vízépítésben és a mélyépítésben is érintettek vagyunk, én abban bízom, hogy a második fél évben az agrárium által képviselt beruházási szakterületekben megindul egy kis mozgás. Én abban bízom, hogy azok a lakástámogató és elsősorban a családra, mint beruházó egységre vonatkozó rendszerek beindulnak, és ez kereskedelmi szinten is és kivitelezői szinten is lecsapódik nálunk, és ez talán kimozdítja azt a kis állóvíznek nevezhető gazdálkodási környezetet, amely jól jellemzi a mai időszakot. Ezzel a bizodalommal én úgy gondolom, hogy a 2024-es évünket már le tudjuk nyugtázni. Én a magam részéről ettől talán kevésbé aggódom. Jövő évre pedig hát megvannak azok a nem konkrétnak nevezhető, de az előbb általam vázolt irányvonalak és fejlemények, amelyekben szintén bízom, és azt gondolom, hogy fölpörgetik az építőipar tevékenységét. Az ügyvezetőt arról kérdeztük, hogy milyen ástruktúrálást, illetve változtatásokat végeztek működésükben. Nyilván a piaci tevékenységünket is úgy irányítjuk, és azokra a szegmensekre fókuszáljuk, amelyben látjuk annak a lehetőségét, hogy mielőbb tudjuk a kapacitásainkat lekötni. Az sem titok, hogy társaságunk is csatlakozott azon populációhoz, akik a környező országokbeli gazdálkodási tevékenység aktív részesei kívánnak válni. Ez egészen konkrétan azt jelenti, hogy külföldi munkaterületünk, munkavégzésünk is van. Ha nem, erről túl sokat nem beszélnék, de annyit lehet tudni róla, vagy róluk ezekről a folyamatokról, hogy uniós források felhasználására vonatkozó beszerzési, közbeszerzési eljárások lefolytatásával utolérhető vagy megkapható munkák, amelyekben al- vagy fővállalkozóként magyar vállalkozások is jelentős mértékben részt tudnak venni. Részben ez, de nyilvánvaló, hogy a távlati perspektívát a hazai környezetben lévő gazdálkodási lehetőségek jelentik, és ahogyan az előbb is említettem volt, a piaci tevékenységünket, illetve a munkavégzéssel kapcsolatos tevékenységünket jelen pillanatban oda fókuszáljuk, ahol azt látjuk, hogy mielőbbi mozgás várható. Ez egészen konkrétan a kereskedelmi tevékenységünk, a felújításra, újházépítésre vonatkozó anyagok ellátására koncentrálódik, illetve ahogy említettem volt az előbb az agráriumba való beruházásokra készülődéssel tudunk rákészülni a mielőbbi lehetőségek kiaknázására. Kíváncsiak voltunk arra, hogy az idei évre várható-e még változások? Én azt gondolom, hogy jelentős változás nem.
amire nagyon oda kell figyelni, hogy a megrendelői állomány növekménye ne pörgesse és ne gerjessze egészségtelen módon az inflációt. Én azt gondolom, hogy itt az irányító szerepköröknek lesz majd kellő felelősség. Magyar építőipar ebben a stádiumban elég nehéz körülmények között, ugye minden kamarai vagy vállalkozók országos szövetségének, vagy bármely szakmai szervezetnek a vezetője is említette volt, hogy problémák vannak a magyar építőiparban. Valóban a magyar építőipar egyik fontos problémája az infláció, illetve az infláció köré csoportosítható problémák. Azonban én azt gondolom, hogy érdemes szót ejteni a magyar építőipart, jellemző és a magyar építőipart is keményen érintő humán erőforrás ellátottsági problémára.